A Gemini Nemzetközi Faipari és Kereskedelmi Kft. 1989-ben alakult. Kereskedelmi tevékenységét 1997-ben egészítette ki különböző fafajták rönkjeinek fűrészáruvá történő feldolgozásával és szárításával. ...1999-ben a cég telephelyet vásárolt Budapesttől 40 km távolságban, a pestői környezetben elhelyezkedő Tokodon. Az ipari terület nagysága 30 000 négyzetméter. A területre bejövő 2 iparvágányon több mint 10 vasúti vagon egyidejű be-, illetve kirakására van lehetőség. A közel 10 000 négyzetméteres térbetonon minden időjárási viszonyok között folytatható a cég alaptevékenysége. A cég a termeléshez szükséges gépi berendezésekkel, vízszintes rönkhasítógéppel és 3 villástargoncával rendelkezik. A rönkhasítógép számítógép vezérelt, 13 méter hosszú és maximum 1,2 méter átmérőjű rönkök feldolgozására alkalmas. Termelékenysége 1-6 köbméter per óra. Tervezett termelési kapacitásunk egy második rönkhasítógép vásárlásával, szárító és gőzölőkamrák, több mint 3000 négyzetméteres szárazanyag raktár építésével és üzemeltetésével, 50 000 köbméter rönkfa feldolgozása és szárítása évente. A fűrészáru gyártáson kívül piaci értékesítésre jelen információink szerint Magyarországon egyedül a mi fűrészüzemünk gyárt nagy mennyiségben fűrészelt furnér, Schwartnit. Az üzemben vörös, borovi, cédrus, luc és jegenyefenyő, tölgy, bükk, cseresznye, dió, kőr és juhar gesztenye, hárs, akász, gyertyán fafajok feldolgozását végezzük. A fenyőrönköket Oroszország angarai, szibériai, valamint karéliai területeiről és az ukrajnai Magas-Kárpátokból, míg a lombosfákat főleg magyarországi erdészetektől vásároljuk. A késztermék döntő többsége kiváló asztalos minőségű. Értékesítésünk dinamikusan fejlődik a hazai piacokon, és jelentős exportpiacok meghódítása szerepel távlati terveinkben.